Na, szóval miután azt mondtad, hogy jobb, hogy nem találkozunk, ezért úgy gondoltam, hogy egyszerűbb, hogyha ezt így elküldöm. Bocsi. Szóval én nem feltétlenül értek veled egyet. Szerettem volna sok mindent tényleg őszintén, amit eddig nem mindig tettem, elmondani sok mindent. Azt, hogy szeretlek, meg szerettelek, és szerelmes lettem beléd, az teljesen biztos. Az, hogy az üzeneteidet olvasva elfog a sírás, az is biztos. Hidd el, hogy nekem sokkal fontosabb vagy, mint ezt valahol gondoltad volna. Szia Andris, Kovács Tamás vagyok, teljesen normális hangvételben szeretném küldeni neked ezt a hangüzenetet. Emlékszel, amikor ott voltam az Iglő utcában, és te leminősítettél, illetve hát igen, picit rosszul esett, megsértettél az, hogy te engem legyökereztél, egészen pontosan azt mondtad, hogy azt kérdezted, hogy te vagy azt a gyökér. És én visszakérdeztem, hogy parancsolsz. Egyébként én nem szerettem volna kommunikálni veled akkor, tényleg semmiféle formában. Egyszerűen puszta véletlen volt, hogy pont akkor, pont abban az időben jöttetek ott az utcában. Én elküldtem az Alexának egyébként, hogy mikor fogok ott járni. Valószínűleg azért nem reagált, mert egymás mellett ültetek az autóban. És fura is volt ez, mert máskor mindig, amikor Gyálon voltam, mindig tudott róla, vagyis hogy az esetek 99%-ában tudott róla, és mindig kijött a teraszra, akár egy cigit elszívni, akár csak egy apróságot kidobni nekem az utcára, vagy átjött a Pennyhez, akár csak egy csókra, vagy fölmentünk a dohánybolthoz, vagy a benzinkútra elmentünk, ami tudom, elég meredek volt, mert tulajdonképpen a Pennynél, amikor voltunk, akkor, ha jobban belegondolok, 20 méterre te ott voltál a házba. Ja, na mindegy is. Szóval, hogy így azért azt tud, hogy nem ok nélkül voltam Gyálon. Akkor, amikor oda mentem, mindegy. Na mindegy, szóval, hogy megtörtént ez az eset, és én egy picit így nem tudtam ezt hová tenni, ezt az egész helyzetet. Aztán igen, küldtem az Alexának hangüzeneteket, amit el is mondott Alexa nekem, hogy bejött az Andris, elmondta, hogy mi történt, és mondta, hogy na mindjárt fogsz is írni. Így is történt, persze. Küldtem 2 hangüzenetet, és mondtam az Alexának, hogy hazaérek, majd hosszabban azért kifejtem a kis véleményemet erről az egész dologról. Aztán ezt meg is tettem, de nem küldtem el akkor, amit így fölmondtam hangüzenetre, pedig nagyon bennem volt, hogy na, én ezt most továbbítom neked, és 6. haszakod eljuttatom hozzád, nem tettem meg. Az Alexával beszéltem másnap órákon keresztül erről az egészről, és kérdeztem tőle, hogy mi volt ez? Hogy most ez Andris részéről, most mi volt ez? Ez a kirohanás. Mindegy, beszéltünk órákig, én az alatt a beszélgetés alatt elmondtam neki, hogy én szeretem őt, és tudom, hogy ezzel bántani fogom, hogyha én eljuttatok bármit hozzád. De valahol neki, sőt, ő valahol tudja, hogy én soha, de soha nem bántottam őt. És ő ezt tudja, ő ezt érzi. Egyszerűen csak a helyzetek ilyen, nem tudom, tehát, hogy mi sodortuk magunkat ilyen helyzetekbe. Vagy sajnos, de ki kell mondanom, hogy ő sodorta magát ilyen helyzetbe több alkalommal. Emlékezzünk csak vissza, hogy hányszor lebukott, hányszor megláttad az üzeneteket, hányszor láttad a hívás listáját, vagy a beszélgetéseinket. Oké, aztán már hát az Alexát sem kell félteni, elrejtett az alkalmazásokat, a WhatsAppot, a Telegramot, nem tudom, szóval, hogy így, igen, csinált másik Facebookot Kovács Alexa néven, és ott kommunikáltunk.
tudom, hogy ez számodra nagyon hihetetlen, és azt mondod, hogy jaj, Tomi, ennyi hazugságot tudod, mint amit írtál is. Ja, egyébként azok az üzenetek, amiket egy-egy ilyen utazáskor, vagy nem tudom, tehát mindig valami alkalommal kaptál, az pusztán csak azért volt, mert az Alexával működtettem egyfajta kapcsolatot, és tudom, hogy ezt nem hiszed el, Andris, de napi szinten nálam volt az Alexa, tehát közöttünk nem semmiért alakult ki az, ami mi nem csak randiztunk egyszer, kétszer, vagy háromszor, és ha lebuktunk, maximum te csak annyit kérdezte, hogy na, már megint beszéltetek, meg találkoztatok. Igen, Andris, minden nap találkoztunk, minden reggel idejött hozzád a feleséged, idejött hozzám a feleséged, nem tudom, közösen vásároltunk élelmiszert, reggelinehez való dolgokat, és itt csinált reggelit, és idejött, levetkőzött, és itt volt egyetlen egy szál fehér neműben, és imádtam látni, és reggeliztünk jó ízűen, aztán dolgozott, megszeretgettük egymást. Itt töltöttük a napjainkat. De tovább megyek. Andris, emlékszel, amikor a Tomival mentél a Corvinba például, stand-up comedy volt, vagy nem tudom mi a fene? Hát akkor is azt mondta, hogy elmegy a West Endbe, vagy nem tudom hova. Hozzám jött, hát itt lakom a Bogdán fiútba, érted? Tőletek egy 5 percre, vagyis, hogy nem tőletek a Corvintól, érted? És eljött hozzám, hogy együtt legyünk. Vagy amikor a Tomival elkezdett járni edzésre, vagy fitnessbe, akkor is hozzám jött mindig. A Tomit szépen kirakta a Nyugatinál, és ennyi. És mondta Tominak, hogy jön ide hozzám, és majd csörögjön, hogyha végzett. Érted? És itt volt velem. Andris, ezt tudom, hogy kegyetlen, és azt mondod, hogy nem, meg nem akarod ezt elhinni, de ezt hidd el, hogy ilyen megtörtént. Andris, valamit meg kell érteni. Ti viszonylag fiatal, hát az Alexa viszonylag fiatalon lett feleség, vagy belekerült egy házasságba. És tulajdonképpen nem volt élete, érted? Nem volt élete, és ahogy nőtt, ahogy teltek az évek, úgy rájött arra, hogy igenis neki vannak lehetőségei, és benne van egy megfásult, egy ellaposodott házasságban, ami igazság szerint semmi másról nem szól, csak elvárásokról, meg arról, hogy kétszer elmentek egy évbe nyaralni, és így bum, meg elmentek, vagy kétszer-háromszor vacsorázni. Érted? És így ennyi. Semmi más, ez megromlott, hát Andris, gondolj bele, ha ez nem romlott volna, és nem én vagyok a legelső férfi az Alexának az életébe melletted. Volt a Tibike, tudod, mindegy, aki a hűtőt levitte a nyaralóba, ahol lent voltam én és az Alexával. Érted? Hát én olvastam végig. Azt csodálom, hogy te ezeket az üzeneteket nem láttad, érted? Vagy lehet, hogy olvastad, de miért nem mentél a fájlokba, vagy a médiákba, hogy nézd meg a fotókat, amiket küldözgettek egymásnak, érted? Andris, intim fotókat, meg a gyerekekről a fotókat küldözgette az Alexa. Hát nem semmiért. Mert egyszerűen megromlott a házasságotok. Én úgy gondolom, de tényleg javíts, vagy nem tudsz javítani, mert nyilván nem beszélgetünk, hanem most igazság szerint nem tudom, maximum végighallgatsz. De Andris, gondolj bele, hogy véleményem szerint egy nő, aki egy házasságban van benne, tehát hogyha szereti a férjét, akkor tiszteli, és van benne tartás, hogy semmiféle férfinak, semmiféle flörtnek nem enged. Érted? Nem, hogy mindenféle jött-ment, aki csak rámosolyog, aki megdicséri, hogy jaj, de szép vagy, meg jaj, de csinos vagy, az Alexa már elolvadt tőle. Hát hagyjuk már ezt. Tudod, hányszor elmondtam neki, hogy ő nem 20 éves már, hogy ezt meg kellene értenie az agyával, az elméjével. Érted? De nem ezzel van baj. Egyszerűen neki valami nagyon durva dolog hiányzik az életéből, amit te sohasem fogsz tudni, hogy mi az. És Andris, az hidd el nekem, hogy baromi kevés az, hogy nem tudom, hogy te
nem tudom. Elvitted egyszer-kétszer a gyerekeket ide-oda, amoda, meg elmentek kétszer nyaralni, akkor úgy 5 napig minden jó, meg minden stimmel, meg szexeltek, és azt hiszed, hogy ebből áll a házas élet? Hát Andris, ne legyél már te is ilyen gyerek gondolkodású. Azt tudom, hogy egy kibaszott nagy egód van. Igen, ezt már én is levágtam, vagy leszűrtem, meg az Alexa is mondta, sőt, mint több az Alexának az anyukája is mondta, de tehát, hogy tedd már magad túl ezen, és bazd meg, engedj már magaddal szembe meg annyit, hogy úgy belegondolj, hogy miért történik ez veled például folyamatosan, vagy sorozatba. Oké, megcsaltak egyszer, üljetek le, beszéljetek róla. Jó, persze kicsim, oké, jó, hát Tomi, egy kis botlás volt, meg amiről nem tudsz, azok is kis botlások voltak, de mindegy, de rólam tudtál. Szóval, hogy biztos, hogy hát nyilván kimagyarázta az Alexa, ezt mindig, a Szandi, ahogy hívod, és te azt hitted, hogy na, akkor innentől kezdve minden szép és jó, újra boldog házasságban vagyunk. Dehogy vagytok? Dehogy voltatok? Hát hol? Hát bazd meg, másnap már hozzám jött mindig. Ismétlem, Andris, nálam minden áldott nap ide járt hozzám, érted? Tehát, hogy gondolj már bele. Tudom, hogy nagyon szereti a gyerekeit Alexa. Legfőképp Dávidot, és ezt mindketten tudjuk. De gondolj bele, hogy ha egy nő hoz egy akkora áldozatot, hogy azt mondja nekem, hogy mivel hogy tudjuk, hogy nem tudunk másképp együtt lenni éjszaka, ő bevállalja azt, hogy csinál egy ilyen győri, szombathelyi kört, és azt mondja neked, hogy sajnos, de nem fog tudni hazavezetni este, mert fáradt lesz, meg mit tudom én, mert semmi értelme, úgyhogy ott kell aludnia. Hát Andris, aki a szeretett gyerekével szemben meglépi ezt úgy, hogy tudja, hogy ezt annak érdekében teszi, hogy Kovács Tomival, azaz velem együtt töltsön egy éjszakát, hogy együtt tudjunk aludni. Érted? Hogy jól érezzük magunkat, és az Alexa ezt megtette. Csak szépen gondolj bele, hogy milyen érzelmek, milyen vonzódás kell ahhoz, hogy egy nő, hogy egy feleség ilyet megtegyen. Érted? De túlmegyek ezen. Máté Szalka, amikor volt, hogy le kell mennünk a Hojába, tudod, a Bettinek is, hát arra képes volt az Alexa, hogy lementek a rekettyés benzinkútig, érted? Hogy onnan fölhívjon, hogy lefotózza a buszt, vagy nem tudom mi volt már, és azonnal húzott vissza ide hozzám. Andris, hát térj már ész az ember. Hát de komolyan. És ne úgy, hogy ne arra gondolj, hogy úristen, hogy ennyire átbasz az Alexa. Igen, ennyire átbasz. De nem ezt kell nézni ebbe az egészbe, hanem egyszerűen, hogy megromlott a házasságod vele. Érted? Meg az, hogyha ti már eljutottatok egyszer arra a pontra, hogy te onnan elpakoltál, elmentél, és ennek ott vége kellett volna, hogy legyen. Nem, visszakönyörgött, meg visszamentél, mert természetes dolog, hogy működött az emberekbe a nem tudom, a hiányérzet. Hát hogy nem működne? Persze, ez nem is lehet másképp. Viszont nem voltatok elég erősek ahhoz, hogy ti ezt megértsétek, hogy elment, megromlott, és nem tudjátok működtetni. Ehelyett a könnyebbik utat választottátok, ami a sokkal-sokkal rosszabb volt, csak akkor még ezt nem tudtátok. Én akkor is beszéltem az Alexával, pont aznap, amikor elmentél. Fölhívott. És mondta nekem, hogy na, elment, hogy most már nyugodt lehetek, mert elment. És én akkor hallottam az Alexa hangján, hogy hát úgy szar neki, meg mit tudom én, és nem is tudom, szó volt arról, hogy találkozunk. És mondtam neki, hogy nem, most mi nem fogunk találkozni. És én tudtam, hogy te vissza fogsz oda menni. Tudtam. És én ezt mondtam is neki, hogy Alexa, ti még ezt most helyre fogjátok hozni. Mert tudtam, hogy az Alexa is, meg te is gyenge ahhoz, hogy ti elengedjétek egymást akkor. Viszont te visszaköltöztél, és minden kezdődött előről. Ugyanúgy elkezdett hozzám járni, ugyanúgy elkezdett engem imádni, szeretni, ugyanúgy elkezdett törődni velem. Ja, törődések. Van neked arról fogalmad, hogy mennyi mindent kaptam én az Alexától? Érted? Andris. És legyen ez egy apróság, amikor dolgozni vagyok, és ő ide jön, itt hagy nekem az ajtón,
a kilincsemen fölakasztva egy-egy kis ajándékot, kis apróságot, legyen ez egy csoki, legyen akármi. És csak azért, mert erre járt a környékemen. Mert például ment a Beához az optikába. Érted? Vagy a Karintére, vagy tök mindegy hová. Hát átutazta értem mindig az egész várost a Holyától. Mindent megtett értem ez a nő. Akkor is, amikor te nagyon ellenőrizgetted, akkor is ott hagyta a Holyába a telefonját, eljött ide hozzám, hogy te ne lásd, hogy itt van, majd délután visszament. Érted? Érted? Ott hagyta a partnereknél a telefonját. Csak azért, hogy ne lásd, hogy itt van nálam. És megtette ez a nő. Andris, fogd fel, hogy olyan szinten... most én nem akarok ilyen nagy szavakat használni, ismétlem. Lehet, hogy... Sőt, tudom, hogy te ezt nem hiszed el, de mi olyan szinten megérintettük egymás lelkét. Tehát nálunk ez nem úgy indult, hogy Alexa, de jó segged van, de jó... Nem. Mi szerelmesek lettünk egymásba, Andris. Ezt értsd meg. És tudom, hogy szenvedés neki minden áldott nap, ugyanúgy, ahogy nekem is az. Ezt pedig ő is tudja. Minden egyes pillanat, amikor mi nem beszéltünk, amikor mi nem tudtunk egy másikról, mert lebuktattad, mert lebukott, vagy mert jött a hétvége, tudom, hogy szenvedve élt meg mindent. Tudod te hány alkalommal, amikor például te olvastál mesét azokon az estéken, hogy hány alkalommal ment le a fürdőszobába, fölhívott és sírva, hogy rosszul van, hogy egyszerűen nem tudja, hogy mi van vele. Érted? És mosolyognia, mert mindegy, működtetnie kell veled ezt az egészet, mert működtetnie, csak sajnos bután csinálja, mert én tudom, hogy miért teszi ezt. Mindegy, hadd nőjenek a gyerekek, aztán majd alakul ez, de neki nem lenne szabad flörtöknek engedni. Nem, mert saját magát sodorja mindig bajba. És én tiszta szívből sajnálom ezt a nőt. Tényleg. Te nem tudsz, fogalmad nincs arról, hogy mennyire remegett mindig, amikor te hívtad, és hallottam mindig, hogy milyen kis elcsukló hangon beszélt hozzád, mert nem tudok mit mondani, nem tudom, Andris. De itt nálam boldog volt. Mindig, minden egyes alkalommal. Tudod, amikor fölkaptam az ölembe és úgy csókoltam, tudod, hogy örült neki? Vagy amikor jött föl, mindig álltam az ajtóba és vártam. És ha láttad volna, hogy mosolyog, ha láttad volna a csillogó szemeit. Szóval Andris, közöttünk valami nem csak pusztán az alakult ki, hogy én egyfajta ilyen szeretősdi vagyok az életébe. Nem, sokkal mélyebb érzések, érzelmek, fogalmazunk úgy, hogy kötődés alakult ki közöttünk, amit tudom, hogy neked te most azt mondod, hogy Tomi, hát ez nevetséges, hát ez nem lehet. Figyelj, Andris, de minden barátnője tudott róla, minden barátnője tud arról, hogy nem jó kapcsolata van veled. Tudja, attól függetlenül, hogy te azt hiszed, hogy minden rendben van. Nem. Sőt, tovább megyek. Van egy partnere, akivel én rendszeresen szoktam beszélni, és érdeklődik, hogy mi van velünk. Érted? És tudod, hányszor mondta azt, hogy amikor ugye járt hozzám az Alexa napi szinten, hogy én akkor is beszéltem ezzel a nővel, és mondta, hogy igen, Alexa látszik, hogy boldog. Igen. Na mindegy. És a napokban is beszéltem vele egyébként, és mondta, hogy nem érti, hogy miért nem léptünk mi, hogy miért nem volt az Alexa is elég erős ahhoz, hogy azt mondja, hogy igen, ő egy boldog kapcsolatot szeretne, úgy, tehát egy olyan kapcsolatot szeretne megélni, ahol tényleg egy nőként kezelik, ahol elfogadják. Érted, Andris? Na de mindegy is. Figyelj, van itt valami, én 6 éve használok egy illatot, egy parfümöt, Yves Saint Laurent Y. Alexa-val beszélgettem, a West Endben voltunk, és valahogy szóba került ez. És említette, hogy a Tominak olyan parfümje van, mint nekem. Mondom, mi?
És mondta, hogy jaj, hogy vett neki olyan parfümöt. Azt mondom, jó, oké. De nekem ez így tök fura volt, hogy mondom, miért vesz a fiának ilyen parfümöt? Biztos, hogy nem. És én hidd el, Andris, hogy összeraktam, és van egy megérzésem ezzel kapcsolatban, hogy ezt a parfümöt az Alexa neked vette. Pontosan azért, hogy, és el is küldtem az Alexának, hogy mondom, mit érzel, vagy mit éreztél, amikor megvetted ezt a parfümöt, hogy befújod, mármint, hogy te befújod magad ezzel, és odahajolsz az Alexához, becsukja egy pillanatra a szemét, és lát maga előtt, hogy ott vagyok, vagy érzi a csókunkat. Mert nekünk volt egy olyan csókunk, hogy az Alexa elmondott, és én is, hogy az csak a mi csókunk. Nekem se volt életemben olyan, tehát attól finomabb, attól édesebb csók, és az Alexa is elmondta, hogy soha, de soha nem volt neki sem. Igen, úgyhogy figyelj, Andris, visszatérek erre, hogy amikor meséket olvastatok a gyerekeknek, ha az Alexa, akkor nagyon sokszor kihangosítva végighallgattam a mesét, úgy, hogy te dolgozószobában voltál, vagy lent voltál, vagy mit tudom én, mit csináltál, tök mindegy. És én végighallgattam, ahogy elmondja a mesét, és imádtam, és csendben voltam, és megnyugtatott, hogy hallgatom, érted? Vagy amikor te mesét olvastál, akkor ő lent volt, a teraszon lement cigizni, vagy a fürdőszobába, vagy ha csak kiment pisilni, akkor is mindig fölhívott halkan. Csak egy szeretlekre, csak egy hiányzóra, csak egy reggel megyekre. Tudod, hát annyi hangüzenetet tudnék neked küldeni, amikor a Dáviddal beszélgetnek, amikor hárman beszélgetünk, érted? Andris, én elmondtam az Alexának, hogy én meg fogom azt lépni, amiért te engem legyökereztél, hogy én vissza fogok küldeni olyan dolgokat, amivel talán egy kicsit érzed, hogy ez a Kovács Tomi azért, bazd meg, lehet, hogy legyökereztem, de egyáltalán nem gondoltam, hogy tényleg ilyen kapcsolatot működtet hát most ki fogom mondani feleségeddel, de maradjunk csak a Szandinál, tudod, ahogy szoktad szólítani. Igen, és pont tegnap pakoltam össze, nem tudom, itt van előttem pont a doboz, még ki van nyitva. Van ilyen rózsaszín, szívecskés, szörmés párna, vannak itt nyuszik, tudod, van olyan nagy nyuszim, mint amiből az Alexának van kicsi. Hozzáteszem, mindkettőt ő vette, itt volt nálam mindkettő, csak amikor volt a műtéte, én akkor vittem be. Tudod, amikor a Por Ferenc műtötte, és amikor te kiraktad, eljöttél, és én már ott voltam, és rohantam be az asszisztensekhez, és meg volt adva a nevem, meg kérdezték, hogy ki vagyok, és akkor egy picit úgy levert a víz, mert gondolkodtam, hogy most úristen, most mi lesz, ha azt mondják, hogy bazd meg, hát azt se tudják, hogy ki vagy, és hogy nem fognak beengedni, vagy nem adják oda az Alexának a nyugszit, vagy semmiféle információt nem adnak az Alexával kapcsolatban. És mondtam, hogy ki vagyok, hogy Kovács Tamás, és megnézték, és ott voltam, mint másodlagos hozzátartozó, és ott volt a telefonszámom, érted? És az Alexa megadta. És neki egy kívánsága volt, hogy azt a picike nyuszit, azt juttassam be hozzá, és mondtam neki, hogy minden áron ott lesz, mire felébred. És ott volt. Ott volt a nyakánál, amikor felébredt. És akkor is be volt fújva az illatommal, az a nyuszi. Csak hogy érezze, hogy ott vagyok mellette. És tény, ez most is megérint, és nagyon nehéz erről beszélni, de mindegy, te gondolj csak azt, hogy ez is csak egy kibaszott hazugság. Na, mindegy is. Úgyhogy az a nyuszi, az ott van nálatok, vagy lehet, hogy az Alexa már kidobtam, mert a múltkor elmondtam neki, hogy ezt is el fogom neked mesélni, hogy van egy nagy nyuszim, meg van egy kis nyuszi, ami nálad van, és hogy ez a mi kis összetartozásunkat jelenti. Ugyanúgy, ahogy jelentette a páros karkötő is, amit te is kaptál, a fekete, és az Alexának volt a fehér, ugyanúgy kaptam én is tőle ilyet. Igen, azt is el fogom küldeni, itt van a dobozban. Elküldöm a hálóingjeit, elküldöm a bugyjait, elküldöm nem tudom, tehát hogy a ruháit. Hazaküldök egy ilyen szürke hojás takarót is, mert 2 hozott, és az egyik igazság szerint még ki sincs csomagolva.
Dávidnak a kis autóit azt nem fogom hazaküldeni, mert miért tenném. Dávidnak a fényképeit nem küldöm haza, nem fogom levenni a hűtőmágnes sem. Szóval ezeket a dolgokat nem. Nem, ezek az enyémek, ezeket én kaptam, és okkal kaptam ezeket. Úgyhogy ezektől nem fogok megválni. Igen, az Alexa nem kommunikál most velem, vagyis hát mióta én elmondtam neki azt, hogy én vissza fogom juttatni ezeket a dolgokat, azt mondta, hogy ne csináljam. Igen, mert ő attól fél, hogy akkor bizony le kell ülni, és el kell számolni azokkal a dolgokkal, hogy most ez mi, és magyarázatot kell adnia, és sajnos ő beletekeredett ebbe, hogy akkor vissza, mert ezt nem tudja azzal kimagyarázni, hogy hát igen, hogy a múlt héten találkoztunk, vagy egy hónapja találkoztunk, és hát adtam Tominak egy pár ajándékot, egy kis apróságot. Nem, hát ez nézd, Andris, körülbelül 3-4 dobozzal lenne, de nem ilyen kis pici dobozokkal, szóval, hogy igen, elég sok minden van itt, és ha te ezt látnád, akkor nyilván számon kérnéd, hogy Szandi, hát most ez nem egy fél év alatt gyűlt össze. Úgyhogy igen, mindegy is. Nem tudom, Andris, tovább megyek ezen. Mindegy. Egyszerűen nem tudom, hogy mit mondjak. Tényleg nem. Nem akarok is mondani, meg nem is akarok. Én nem akarok veled vitatkozni, nem akarok veled harcolni. Egyszerűen el kellett volna jutnunk már sokkal korábban arra a pontra, hogy te igenis férfi vagy a talpadon, és felemled a telefont, és fölhívsz. Nem pedig az Alexának írogatsz üzeneteket, hogy már megint nála vagy, már megint ez van, már írt, meg látom, hogy beszéltetek. Igen, Andris, beszéltünk. Nagyon sok alkalommal beszéltünk. Sőt, legutóbb is volt egy olyan alkalom, hogy ment haza, és megállt a polgármesteri hivatalnál. Mindig ott szokott megállni. Vagy hát mondjuk nem mindig, vannak más helyek is. Mielőtt hazaér, hogy még akkor is útközben beszélünk, félreáll, hogy még beszéljünk egy pár percet, és a múltkor pont megjelentél, és mondta is, hogy bazd meg, itt a férjem, és letette a telefont. És te kérdezte tőle, hogy te mi a fasz keresi itt, vagy nem tudom, valamit ezt mondta, hogy te ennyit kérdeztél tőle. Érted? Hát, Andris, tartsd engem egy hazug, egy nem tudom minek, de szerinted én honnan tudok ezekről a dolgokról? Hát nem a kis ujjamból szopom ki ezeket. Andris, miről beszélsz? Hát meg kell értened, de most menjünk ezen túl. Ha én nem vagyok jelen az életetekben, akkor más van jelen. Hát szerinted miért? Mindegy. Fú, nem is mondok semmit, mert az a baj, hogy elszalad velem a ló, és ja, szóval nem akarok eldurvulni, nem akarom az Alexát bántani, de csak erre tudom kivezetni, hogy egy tisztességes feleség, egy hűséges feleség, egy társ, aki egy boldog házasságban él, az nem lép meg ilyen dolgokat, hogy enged a flörtöknek, hogy hagyja, hogy kikezdjenek vele, hogy minden egyes céges rendezvény, minden egyes céges vacsora, igen, vagy akármi, volt, nem tudom, egy születésnap, akármi, érted? Mindig nálam kötött ki az Alexa, mindig. És persze tudok arról, hogy kikkel van kapcsolata. Tehát, hogy én ezeket a dolgokat tudom. Csak az a baj vele, hogy ő 35 évesen nem érett meg sajnos arra, hogy én egy 3 gyerekes nő, egy anya, egy feleség vagyok, akinek igenis, akiben igenis tartás kellene, hogy legyen. Hogy én nem engedek egy kibaszott optikusnak se, meg partnernek se, hogy flörtölgessen velem, aki aztán hazamegy a feleségéhez. Érted? Csak mindenki hülyének nézi, mindenki bepróbálkozik nála, mert az Alexa ilyen kis naív nő. És ezt sajnálom az eszét, bazd meg ennek a nőnek, komolyan mondom. Nagyon sajnálom. Az, hogy folyamatosan próbálkoznak nála, meg hát végighallgattam beszélgetéseket, és ezek nem akkor fognak zajlani, Andris, amikor otthon van. Hát mindenki tudja, minden partnere tudja, aki kikezd vele, vagy aki kikezdett vele, hogy ő délután már otthon van, este 4-kor már őt nem fogják ki, vagy ha hívják, akkor tudják, hogy úgy kell beszélni, ahogy. Nem. Ezek a beszélgetések napközben zajlanak, amikor te nem vagy otthon. Vagyis amikor ő nincs otthon. Érted? Hát én hallottam, hogy nem tudom, hogy ki hogy beszél vele.
Jézusom. Hát kiszálltam mellőle az autóból, amikor elmentünk itt vásárolni a Savoya Parkba. Érted? Az Oceanbe. És pont hívásba volt, amikor megjöttünk. Ültünk az autóba még, vártam, hogy lerakják, és aztán fölpakolunk. És hallod, flörtölt vele az ember, és így ránéztem az Alexára, mondom, meg hogy mikor jössz hozzám édesem, meg akkor majd kettesbe, majd megbeszéljük ezt, meg nem tudom. És így ránéztem az Alexára, mondom, mi van? És így fogtam magam, kiszálltam az autóból, becsaptam az ajtót magam mögött, és elkezdtem kipakolni a csomagtartóból, és feljöttem. Érted? És kérdezte az Alexa, hogy mi a bajom. Hát mondom, nyuszi, mondom, mi a bajom? Hát mondom, mi ez? És mondom, te még mosolyogva visszaflörtölsz. Hát most csak gondolj bele. Hát persze, hogy engem is bántott ez. Mondom még egyszer, mi egymásba szerettünk. És persze, hogy bántott, bazd meg, hogy ez a nő, aki az életem része X ideje, aki hozzám jár minden nap, akivel most is együtt mentünk el vásárolni élelmiszert, meg minden fasságot. Ez a nő, bazd meg, ott ülök mellette, és ha enged a flörtöknek. Hát most akkor tovább megyek, hogy akivel meg házasságban van, veled, bazd meg, hogy ez neked milyen megalázó lehet. Érted, Andris? Hát ilyet nem csinálunk, bazd meg. Nem, csak hát az Alexa csinálja, és csinálni is fogja. És pontosan ezért, mert elment a kapcsolatotok, visszasírtátok magatokat egymáshoz, de ettől függetlenül az érzések elmúltak, nincs. Az baromi kevés, hogy nem tudom, hogy szétteszi a lábát neked, hogy nem tudom, érted? Vagy hogy kétszer megcsókolod, vagy hogy kétszer megsimogatja az arcod. Nem, kell, nyilván nem tudtok elmenni egymás mellett úgy, hogy ne érintsétek meg egymást, de egyébként ez halott ügy. Ez a muszájtól van az Alexa részéről. Érted? Hát itt ült hányszor, na, már megint hív ez a majom. Aj, mondom, bazdmeg jó. És mindig kihajolt az ablakon, és itt van előttem. Hát pont itt ülök, ahol mindig is ültünk. És itt van velem szemben a helye, és látom magam előtt, ahol ha mesztelenül volt, ha bugyiba volt, ha felöltözve volt, mindig. Nyitotta az ablakot, kihajolt, felvette a telefont, és beszélgetett veled. Érted? Aztán lerakta. Tiszta ideg voltam mindig, hozzáteszem, mert az meg sohasem értettem meg, hogy mi a fasznak kell neked állandóan hívogatni. Ráadásul úgy, hogy nekem az Alexa azt mondta, hogy sokszor azt mondta, hogy megbeszélte veled, hogy nem fogod hívogatni, meg nem tudom mi. Ja, mint amikor vergődtél, hogy mert ugye nem vette fel mindig a telefont, volt olyan, hogy szexeltünk, és nem válaszolt az üzenetedre, vagy bármi, és hogy te egyből már ki voltál akadva. És én mondtam az Alexának, hogy bazdmeg, ez nagyon durva, amit az Andris csinál, hogy így, most gondoljunk bele, hogy mi van, hogyha te egy partnernél vagy, és akkor hisztizik az Andris így, hogy bazd meg, hát nem tehetem meg azt, hogy egy partnernél ülök, és azonnal reagálok a hívásokra, meg az üzenetekre. De gondolom ezt el is mondta neked az én szavaimmal, mert én ezt tanácsoltam neki, hogy szépen hazamegy, és mondja el ezt így neked. Szerintem ezt meg is tette. Úgyhogy ez is tőlem eredt. Ja, szóval, hogy így Andris, legyökerezhetsz te engem, de tényleg. Ja, de azt azért tud, hogy sőt, nem is azzal kellene foglalkozni, hogy én mekkora gyökér vagyok. Legyek én a gyökér, legyen ez a Kovács Tomi a gyökér. Én sokkal inkább aggódnék azon, hogy hány éve mehetett el a házasságom a feleségemmel, hogy néz ki az ablakon majd reggel, amikor elindul dolgozni, és úgy nézd az autót, hogy legyen tudatodban, hogy na, kicsinosította magát, vajon most kivel fog megcsalni. De ezt nagyon komolyan mondom, Andris. Mert ez így van. Érted? Ne hidd azt, hogy te egy Isten vagy az Alexa számára. Nem. Ha te az lennél, nem vagy te senki. Tényleg. Pusztán csak a gyerekek apja. Hát ha te tényleg egy olyan férj lennél, aki őt felemeli, akit ő tisztel, aki az ő hűséges, akiben ő szerelmes, akkor ő nem csalt volna meg egyszer sem. Egyszer sem. Velem sem, mással sem, senkivel sem. Érted? Nem az, hogy
te a lokátoron követted, mert már nem volt más opciónk, és az Alexa nézeget ilyen búvóhelyeket itt Budapesten. Érted? Amiért fizetni kell, hogy ott legyünk. És nem érdekli. Nem érdekli. Tudod te hány... Andris, Jézusom, Andris, amikor én beteg voltam, ez a nő, ez húslevest főzött, ez vadast készített, ez lencsét hozott ide nekem szilveszterkor a Dáviddal, érted? És így sírtam, amikor megláttam, hogy a Dáviddal van. Mert olyan érzéseket váltott ki belőlem, amiket eddig soha senki. És én ugyanezt tettem vele. Fogalmad nincs arról, hogy ő hányszor sírt, és hányszor sír. Fogalmad nincs arról. Nem, mi egymás lelkét érintettük meg, Andris. És tudom, hogy ő is szenved. Tudom, attól függetlenül, hogy nem mutatja, tudom. Attól függetlenül, hogy mosolyog, jópofizik mindenki szemébe. Én ismerem az Alexát. Ő pedig ismer engem. És az, hogy mi eljutottunk arra a szintre nagyon sokszor, akár egy utazás, akár mi, hogy mi összeveszünk, hogy mi veszekszünk a másikkal, hogy mi bántjuk a másikat szavakkal, az sohasem azért volt, mert mi utáljuk egymást, vagy mert mi meggyűlöltük egymást. Nem, ellenkezőleg. Mi nagyon-nagyon-nagyon szerelmesek vagyunk egymásba a mai napig. A mai napig így van. És Andris, ezt fogadd el, ez ellen nem lehet tenni, mert tudom, hogy hiányzunk egymásnak. Érted, Andris? Nem, az érzések ellen nem tudsz tenni. Nem, az ellen se tudsz tenni, nem lehet kierőszakolni senkiből a szerelmet, és nem lehet határt húzni a szerelemnek. Te se fogod tudni kierőszakolni, de Szandi, szeress már engem, meg legyél már belém szerelmes, mert én vagyok a férjed. Nem fog már. Hiába mondja, hogy jó, megpróbálom, meg csináljuk már így, meg úgy, meg amúgy. Nem, ő nagyon-nagyon sokat hazudott neked. Nekem is, és pont ezért sodródtatok ti is, és pont ezért sodródtam én is vele mindig olyan pontokra, amikor én szembesítettem a hazugságaival, és itt ült velem szembe. És én mindig csak megsimogattam az arcát, pedig hidd el, hogy szétbaszott az ideg kb., amikor egy-egy hazugságával szembesültem, és mit csináltam? Igaz, hogy majdnem összeroppantam. Néztem, és egyszerűen megöleltem, magamhoz öleltem, és megpuszilgattam a homlokát, és megsimogattam az arcát. Mert én hittem abban, hogy semmi baj, majd minden rendben lesz. Tudod, Andris? És ez a nő, én tudom, hogy ezeket a hazugságokat nem szándékosan tette. Nem. Egyszerűen csak azért, mert részben te is belekényszerítetted, mert magyarázkodni kellett neki otthon. És egyszerűen az annak a hiánya, hogy ti tényleg nem ültetek le, amikor te is érezted, hogy elég sok gond van, meg probléma, meg megcsalás, meg nem tudom. Benned egyébként nem volt, csak olyan puszta megérzés, hogy úristen, most azt érzem belül, hogy nyugtalan vagyok, mert megcsal a Szandi. Nem volt benned ilyen, Andris? Hát egy szerelmes férfiba ezek jönnek. Tehát a megérzéseid azok jelen vannak. Nekem tudod, hányszor volt megérzésem az Alexával kapcsolatban? Nagyon sokszor. És én mindig tettem értem, mindig utána jártam, és mindig igazam lett. Tényleg. Hát amikor mentetek nyaralni legutóbb, nyilván titkolni akarta előttem, mert tudta, hogy akkor én ki leszek akadva, hogy én őt elküldöm a francba, hogy szakítunk, hogy nem tudom. És persze, hogy ő ezt nem akarta. És képzeld el, hogy nekem azt mondta, hogy a munkáddal kapcsolatban fogtok elutazni egy pár napra. És én tudtam, hogy ez nem így van. És mivel megvan a nyósod száma, én fölhívtam a nyósodot, és megtudtam, hogy ti nyaralni mentetek. Érted? Ja. Igen. És a Szandi tudta, hogy tudok róla. És hazajöttetek, és egyből itt állt meg nálam. Érted? És azért kényszerült bele ebbe a kibaszott hazudozásba, mert bele lett kényszerítve. Érted?
Érted? És ezt nagyon sajnálom, hogy ez uralja a napjaid, bazd meg. Ez. Ő egy nagyon értékes, egy nagyon kis tiszteletre méltó nő, egy csupa szív. Én tényleg nem. Azon kívül, a hazugságain kívül, ha én arra gondolok, hogy ő, sőt, ha csak arra gondolok, hogy ezen ő ez miket tett értem, akkor azt kell mondanom, hogy egy csoda az életemben. Kimondom, annak ellenére, hogy nagyon sok bosszúságot okozott. Én tudom, hogy ez a nő, ez engem szeret. Én ezzel tisztá vagyok. Akármit mondhat nekem, de tényleg akármit. Akár mondhatja azt, hogy nem tudom, így gyűlöllek. Leírhatja nekem ezerszer. Akárkinek mondhatja. Nem, Andris. Ismétlem. Az Alex engem ismer, ugyanúgy, ahogy én is ismerem őt. Soha, de soha. És ő tudja, hogy ha valaki volt az életébe, aki őt soha, de soha nem akarta bántani, akkor tudja, hogy az én vagyok. Én mindig arra törekedtem, hogy az Alexának jó legyen. Mindig azon igyekeztem, hogy ezen ő ez boldog legyen, hogy érezze, hogy igazi nőként van kezelve, hogy egyszerűen, hogy imádva van, érted? És tudod, mennyire boldog volt ez a nő, amikor jött hozzám? Amikor levetkőzött, és mindenféle félelem nélkül nem kellett szégyenkezni a teste miatt, vagy bármi miatt. Oké, hát most Andris, az, hogy szülés után megváltoznak nem tudom, a nőknél, szóval, hogy vannak szülési nyomok a nő testén, hát könyörgöm, hát ez ettől szép, nem? Legalábbis én ezt így gondolom, te nem így látod? Amikor ránézel így a nőn, és azt mondod neki, hogy imádlak, annyira gyönyörű vagy, meg annyira szexi vagy. És én ezt így elmondtam az Alexának mindig, érted is? Tudod, milyen jól esett neki? Tudod, mennyire jól esett? És az Alexa tudja, bármikor, amikor hozzám bújt, hát hányszor rámadta az óráját, hogy néztük a pulzusomat, hogy úgy vert a szívem, amikor itt feküdtünk, érted? Mesztelenül, és csak úgy beszélgettünk. Érted? Itt voltam a lábai között úgy, hogy símogattam a hasát, a lábait. Itt volt mesztelenül széttett lábakkal, és csak úgy beszélgettünk. Andris, mondom még egyszer, mi olyan dolgokat érintettünk meg egymásban, amiket soha senki nem fog se bennem, se benne. Akárhová mehettek nyaralni, akármeddig húzhatjátok a házasságotokat így, amiben most vagytok, akárhogy flörtölhet és megcsalhat a Szandi téged, akárki lehet az életébe, akárkinek szétteti a lábait, egy biztos, én ezzel tisztában vagyok, és ez nem ego, ez nem fancy-ség, ez nem nagy képűség. Én tudom, hogy senki nem fog, tehát az ő életébe nem lesz még egy Kovács Tomi, nem lesz még egy ember, aki őt annyira szereti és tiszteli, és nőként kezeli, mint ahogy én kezeltem. És azt is tudom, hogy az én életemben sem lesz olyan nő sohasem, aki ennyire ki tudja mutatni az érzéseit, azt, hogy fontos vagyok neki. A fasságait most félreteszem. Nagyon sok fassága is volt természetesen, de amiket adott nekem ez a nő, úgy lelkileg, tehát tárgyilag, mindenhogy. Érted? Mindenhogy, és pont ezért mondtam neki, hogy bármi lesz közöttünk, azért azt tudja, hogy én leszek az ember az életébe, tehát mindig az ember leszek az életébe, akire bármikor számíthat. Bármikor. Igen, hát most erről is beszélhetek, igazság szerint már pont leszarom. A legutóbbi alkalommal, amikor volt nem tudom, gyökérkezelés, vagy nem tudom mi volt ez, olyan 50 000-es volt a fogászati számlája. Én akkor 100 000 forintot akartam neki küldeni. Érted, Andris? Már azelőtt beszéltünk, és elmondta, hogy fáj a foga napok óta. És mondta, hogy jelenleg nem fér bele
az anyagi helyzetbe az, hogy menjen, mert én kértem, hogy menjen és intézze, és kezdjenek vele valamit. És azt mondta, hogy nem, majd ha kapja a fizetést. Andris, miért nem figyelsz te ezekre a dolgokra? Nagyon jó pénzt keresel. Miért nem... Miért nincs az, hogy igenis te vagy a férj, a család fenntartó? Miért van az, hogy Alexa nullázza ki magát mindig? Én értem, hogy van egy közös számlátok, van egy közös hitelkártyátok, és arról vásárol. De ne! Tehát, hogy ez miért így működik? De mindegy is, nem érdekel. Tényleg nem. Mindegy, Andris. Nem szeretnék semmiféle vitát. Tényleg semmit nem szeretnék. Azt meg pláne nem, hogy most emiatt az üzenet miatt a Szandiba beleállnál, vagy veszekednél vele. Nem, ne bánsd őt, kérlek. Ne bánsd őt. Egyszerűen fogadd el, hogy megromlott a házasságotok. És ez nem kell dühösnek lenni, nem kell indulatosnak lenni. Jó, nyilván bosszantja az embert, de ezt meg kell emészteni. Ez baromi nehéz. Hogy ne lenne nehéz? Hogy a francban el? De egyszerűen értsétek meg, vagy értsd meg, hogy nem láncolhatsz, tehát nem lehetsz egy kalitka, amiben te be akartad zárni évekig. Hát hol? Hát pont ezért vannak a férfiak az életébe. Tudja, hogy te otthon vagy, tudja, hogy igazság szerint semmi nincs, ma a megszokásból együtt vagytok, a megszokásból lefekszetek este, a megszokásból szexeltek, és ennyi, hitte, hogy legyetek túl rajta, és menjen már, zuhanyozzon, készülődjön, és menjen. És dicsérjék a férfiak. Érted? Kb. Ezt így fogd fel. Ja, és hívogathatod, lokátorozhatod, bármit csinálhatsz. Andris, hát eddig is meg voltál kerülve minden téren. Hát szerinted nem leszel ezek után? Vagy hogy? Nem már. Tényleg. Nem már. Nekem nagyon sok ismerősöm elmondta, hát ezt nagyon, pont ezt az Alexa nagyon jól tudja. Nagyon sok ismerősöm elmondta, hogy Tomi, ne foglalkozz az Alexával, mert látjuk rajta, hogy ez nem normális, ez a nő. Hogy ez téged hülyének fog nézni, ez téged be fog csapni. És én azt mondtam, hogy jó, nyugi, majd én tudom. És mert én el voltam tőle vakulva mindig, az Alexától, érted? Azoktól a dolgoktól, amiket tett. És valószínűsítem, hogy ugyanezeket éled meg te is. Mindig, amikor csinált valami rosszat, vagy megcsalt, akkor hiszem azt, hogy vitt egy kis ajándékot, vagy úgy kicsit másképp bújt hozzád, kicsit jobban érezted, jaj, Szandi, milyen kis cuki, milyen kis szerelmes, hát bújik, hát csókol, hogy ölel, meg hogy nem tudom, meg hogy akármi. Érted? Jézusom. Hát bazd meg, hát pont azért, mert tudta, hogy rosszat csinált, és nem akarja, hogy rá eszmélj erre. De mondom még egyszer, okkal vagy az életében, de lehet, hogy egy fél év, lehet, hogy egy év, nem tudom, lehet, hogy egy hónap, lehet, hogy velem, lehet, hogy mással, nem tudom kivel, lehet, hogy a partnerei üzeneteit fogod megtalálni. Fogalmam nincs. De le fog bukni ismét. Mindaddig, amíg ő ezt csinálja, és az a baj, hogy ebből bele van tekeredve, mert nem szerelmes egyszerűen, érted? És hajtja azt, hogy a figyelem, hogy... Én mindig mondtam neki, hogy Nyuszika, figyelemhiányos nő vagy. És tényleg, mert tőled ezt nem kapta meg sok év alatt, és hiába kezdesz el rá figyelni, Andris, hiába kedveskedsz neki, hiába veszel neki bármit, hiába viszed el nyaralni, a csillagokat lehozhatod neki az égből, te már ezt helyrehozni nem tudod. Ő megszokta azt, hogy te otthon vagy, elindul, és onnantól kezdve te nem vagy, ezt fogd fel. Ezt komolyan mondom, ezt értsd meg, Andris. És én ezt nem azért mondom, hogy bármi, hogy én téged elkeserítselek, de ez a puszta, nyers igazság, a valóság. Érted? Hát, baszki, itt ez a parfüm dolog is. Hát most, hogyha az lenne, hogy bazd meg ez a Kovács Tomi, hogy az életemben volt egy fél évig, vagy egy évig, vagy egy másfél évig, vagy tök mindegy mennyi ideig, de utálom, meg nem tudom, hát akkor nem veszek a férjemnek, bazd meg, olyan parfümöt, amit a Tomi használt. Hát dehogy is. Andris 6 éve használom, és így úgy szagolgatott, annyira mondta, hogy milyen finom illatom van. Minden egyes alkalommal, érted? Mindig.
ott volt az autójában, mindig ott volt, akár egy szalag, akármi, be volt fújva az illatommal. Mindig. A szemüvegtörlőkendője be volt fújva. Érted? Minden. Jézusom. Hozzáteszem, hogy ugyanígy voltam az ő illatával. Például, vagy a bugyjával. Itt hagyta, persze, mondtam, hogy szépen ezt le fogod venni, és itt fog maradni. Mert kell, hogy itt legyen az illatod. Vagy a sál, vagy a sála, vagy bármilyen. Érted? Vagy a háló ingjei. Igen, vagy a ruhái. Tök mindegy. Na mindegy is. Andris, én nem szeretném, ha bármiféle indulatosságot váltana ki belőled. Ez a kis üzenet, egyszerűen csak nem tudom, amikor ugye te azt a jelzőt használtad rám, hogy te vagy azt a gyökér, én akkor elmondtam az Alexának, hogy ez volt az a pont, ami minket, ami miatt mindenki fog derülni. De tényleg. És nézd, te ezt vagy elhiszed, vagy nem hiszed. Nem érdekel, ez a te dolgod. De ha jobban belegondolsz, honnan tudok én a Corvinról, hogy te ott voltál a Tomival, és ide jött az Alexa, amikor elvileg vásárolt. Nem tudom, tehát, hogy Szombathelytől kezdve, a nem tudom míg, mindent, de tényleg mindent mondhatnék. Mindent. Itt főzött nálam minden nap, itt dolgozott nálam minden nap, itt sírt nálam minden nap az otthoni dolgok miatt. Igen. Szóval egy kicsit mélyebbre mentünk, mint az bárki is gondolná. Ez nem csak arról szólt, hogy mi összejárunk egy héten egyszer, hogy szexeljünk, vagy nem tudom. Nem. Csak az a baj, hogy én is kételkedek az Alexában, mindig is, vagyis hát az elmúlt fél évben mindig is kételkedtem, amikor jött ezekkel a búvóhelyekkel, hogy Veresegyházán is tud, meg nem tudom, és mindig megfordult a fejembe, hogy vajon kikkel járt ő ide, melyik partnerével, vagy a Blahára, a Kriszta, ahol dolgozik, pont az optika fölött van. Ja, meg a másik dolog, amit ugye elmondtam egy másik üzenetben, hogy persze, hogy neked az bőven elég ahhoz, hogy jaj, hát a lokátor az nem jelez mindig pontos helyszínt, de egyébként itt vagyok az optikában. Aha, persze. Igen. Hát a lokátor az elég pontos helyszínt jelez. Na de mindegy, hát ez nem az én dolgom. Ja, úgyhogy azt hiszem, hogy lassan be is fejezem azt a kis üzenetet. Amit szeretnék még hozzáfűzni, hogy többször elmondtam, és elismétlem, semmiféle indulatosság, teljesen nyugodt hangnemben, hangvétellel mondtam fel ezt neked. Pusztán csak azért, mert tudatni akartam veled, hogy Kovács Tomi nem az a gyökér, akinek te gondolod, hogy aki akarattal ment a feleséged után, ment. Pontosan? Mert nézd, amíg én tudom, hogy nekem van ki után mennem, van kiért mennem, azután én megyek. Aki tesz azért, hogy én menjek utána, azután én megyek. És igen, és az Alexa mindig tett azért. Mindig. Úgyhogy esetleg megfordul a fejedbe, hogy bárhová, nem is érdekel. Nem. Én ezzel csak el akartam mondani, hogy te is lásd tisztán, hogy tulajdonképpen, mert jár neked. Szerintem ez jár neked, ha már az Alexa ezt nem tette meg, hogy hosszú időn keresztül kértem arra, hogy ülj le az Andrissal, akár egy vacsora után mondd azt, hogy oké, akkor altassátok el a srácokat, üljetek le az étkező asztalhoz, üljetek le a teraszon, vagy nem tudom, és úgy kezdjetek el beszélgetni erről, hogy ne arról, hogy miért írtál Tomival üzeneteket, meg nem tudom, hanem hogy arról, hogy mióta. De nem, úgyse fogja elmondani. Úgyse. Tehát, hogy nem fogja őszintén vállalni a dolgait. Pont ezért nem akarta sohasem, hogy én hazaküldjem az ő dolgai egy részét, vagy az összeset, mert tudta, hogy
sőt, amikor én szembesítettem azzal, hogy ő flörtölget, hogy több férfi van a képben, és azt mondtam, hogy na most van ez a pont, amikor én mindenedet haza fogok küldeni. Tudod, mit írt nekem az Alexa? Azt írta nekem, hogy ne tegyem ezt meg. Igen, igazam van, hogy így írta. Igen, igazad van, egy ribanc vagyok. Érted? És ezt küldte nekem. És inkább felvállalta ezt, bazd meg, csak azért, hogy én ne küldjem haza a dolgait, hogy te ne szembesülj azzal, hogy mi folyik a háttérbe. Érted? Érted? Mindegy, Andris. Én arra kérlek, hogy ne veszek sőt, tovább megyek. Szerintem ezt el se küld ezt az üzenetet az Alexának, mert ugye mindig ezt csináltad, ha bármilyen képet vagy bármit küldtem neked, mindig továbbítottad az Alexának. Ne tedd, ne csináld a feszkót vele, egyszerűen ezt. Ha meghallgattad, akkor szépen gondold végig, akár a parfüm, akár a Corvin, akár Szombathely, akár a dolgok, amik itt vannak nálam, bármi, tehát hogy így legyen tudatodban, hogy úgyis le lesz tagadva előtte, tehát nyilván nem fogja beismerni. Nyilván nem. De nincs értelme az, hogy vitatkozz vele, és pláne nem, hogy megrángatod. Szóval, hogy kérlek, erre nagyon figyelj. Tényleg. És nem, annak semmi értelme, hogy te idegeskedsz, meg dühös leszel, meg nem tudom. Szépen hallgass végig, nem tudom, menj el futni, vagy nem tudom, gondold végig, és valahogy dolgozd fel, mint ahogy ezt általában az emberek teszik, hogy megromlott a házasságotok. 15 éves házasok vagytok, és körülbelül 4 éve te egy megalázott, egy megcsalt férj vagy. Mert tiszteletlenek voltatok egymással szembe, és ide lyukadtatok ki, vagy ide jutottatok. És ezt Andris, semmiféle terapeuta, semmiféle párkapcsolati coach, ezt nem fogja senki helyrehozni. Érted? Ja, hát ahogy járt Fehérvárra is, hát akkor is mindig hozzám jött. Jaj, baszki, na mindegy. Nem csak ezekről, mindenkiről az jut eszembe, hogy bármelyik irányba ment az országba, vagy itt Pesten, mindig nálam volt Alexa. Nem is értem, hát annyiszor lebuktunk, hogy mindig láttad, hogy mi van, mindig láttad, hogy itt parkol, hát nem volt ez elég egyértelmű neked. Mondom még egyszer, neked egy felnőtt férfinak kellett volna lenni, nem egy olyan üzenetet írni, hogy takarodj az életemből, meg mit tudom én, hanem hogy így felemelni a kibaszott telefont, normálisan bemutatkozni, és azt mondani, hogy figyelj Tomi, igen, tudom, hogy jelen van az életünkben ez a kibaszott probléma, hogy a házasságunk zátonira futott, és én tisztán szeretnék látni. És kérlek szépen, vagy beszéljünk telefonon, vagy találkozzunk, ígyunk egy teát, vagy egy kávét, és beszélgessünk teljesen normális hangnembe, mert én vagyok Varga Andris, és jár nekem az, hogy tisztán lássak. Érted? Neked ezt kellett volna tenned. Nem, te nyugodtan ültél otthon a dolgozószobában, meg mit tudom én, Redditet olvasgatsz, meg nem tudom, bazd meg. Szóval, hogy így... Andris. Ne, ezt nem így kellett volna. Tényleg. Sajnálom. És figyelj, én megbocsátok neked azért, amiért te engem legyökereztél. Most igazság szerint, de nem kérek tőled ilyet. Miért is kérnék? Nekem te nem kell, sőt, nekem nincs miért, hogy te megbocsáss. Nem. Igen, én bekerültem az életetekbe azért, mert nektek elment a házasságotok. Hangsúlyozom, és ismétlem, ha én nem kerülök bele, akkor a rajtam kívül lévő 2-3 férfin kívül még van még egy pluszba. Valaki más, aki nem én vagyok. Viszont arra én büszke vagyok, hogy én a feleségedbe, nem, bocsánat, nem mondom ki ezt a szót. Én büszke vagyok arra, hogy én az Alexába én mindig egy olyan nőt láttam, akit én fel akarok emelni, és nem kihasználni akarok. Nem. És én ezt sohasem tettem meg.
tudta, hogy mindig, minden esetben számíthat rám. Nem semmiért voltam vele a műtétnél, nem semmiért ápolgattam én, nem semmiért törődtem vele, és biztos vagyok benne, hogy ez eszébe jut, ahogy törölgettem, ahogy itt nézett rám. Érted? Tudom, hát itt törölgettem a sebeit a ciciénél, és láttam, ahogy nézi az arcom. Érted? És csak így csendben. És bár szavak nélkül, de én azt éreztem rajta, hogy ez őt megérinti lelkileg. Hogy valaki figyel rá. Érted? Úgyhogy Andris, nem, itt a haragnak semmi helye. Pusztán, nem tudom, az embereknek tisztelni kell saját magukat. És ésszel gondolkodni, nem pedig felelőtlenül cselekedni. Amit elmondtam az Alexának is, hogy nagyon sokszor ész nélkül meggondolatlanul tesz dolgokat. Például az is, hogy mellettem is, oké, itt voltál te, itt voltam én, működtette itt is, ott is, és ő még emellé még bevállalt ilyen flörtöket. Én mondtam neki, hogy ez előbb-utóbb bukás lesz. Velem kapcsolatban is, és a flörtökkel kapcsolatban is. És velem kapcsolatban is az lett, nálad. A flörtökkel kapcsolatban pedig nálam bukott meg. És én elmondtam neki, hogy nem, tehát, hogy így, mi ez? És én ezek miatt veszekedtem vele nagyon sokszor. De tényleg. Igen, amit baromira sajnálok. Mert egyébként mi nagyon jól működtünk. De tényleg mi imádtuk egymás társaságát, és ja, az, hogy most eljutottunk arra szintre, hogy fél attól, hogy én visszaküldöm a dolgokat. Egyébként elmondtam neki, hogy én ezt meg fogom tenni, csak ahogy kezdtem az üzenetet, úgy voltam vele, hogy tiszteletbe tartom a születésnapját, és nem fogok belerondítani. Hogy a 35. születésnapja, az tényleg teljesen boldogan, mert az az ő napja. Mindegy, aztán meg nem voltam Pesten, és jövő héten is elutazom, úgyhogy megyek a nővéremékhez Svájcba, keresztlányomhoz, aki 4 éves. Ja, igen. Ja, nővérem is egyébként kedveli az Alexát, csak ő sem érti azt, hogy egy ilyen normálisnek tűnő nő miért nem volt annyira nő, hogy igenis leül a férjével beszélgetni. Mert ugye mindegy, elmentünk ide-oda a nővéremékkel, meg ugye az Alexával, tudtak mindent a nővéremék is. Mindegy, hagyjuk is a francba. Na, szóval Andris, én nem szeretnék vitatkozni veled, nem foglak keresni, tényleg nem most se volt szándékomban, ha te nem gyökerezel le, akkor bennem semmiféle, nem tudom, semmi nem hajt azzal kapcsolatban, hogy én küldjek neked bármiféle üzenetet. Én úgy gondolom, hogy pont eleget küldtem, amikor Móron voltatok, vagy amikor nyaraltatok, vagy tök mindegy, hogy mikor hol voltatok. Én nem tartozom neked most sem hazugsággal. Én pusztán őszinte voltam, az, hogy te ezt másképp kezelted, az, hogy te nem hittél ennek, vagy nekem, vagy a szavaimnak, vagy annak, amit te láttál, a saját szemeidnek nem hittél, amikor ugye elküldtem, kifotóztam a képernyőfotókat. Figyelj, nagyon sok hangüzenetet tudnék neked küldeni most is, amiket az Alexa küldött nekem, nagyon sok este, amikor a mesét olvasott. Itt van minden nálam, mert nekem nem kellett ezeket a dolgokat kitörölnem a telefonomból, úgy, mint neki ki kellett. Egyébként mai napig vannak dolgok a telefonjába, képek, csak persze ezek gondosan le vannak védve olyan alkalmazásokba, olyan kódokkal, amit soha a büdös életben nem fogsz megtudni, és soha nem is fogsz látni. De ezek megvannak, amik számára fontosak. Hidd el. Igen. Úgyhogy, Andris, inkább tényleg, szerintem ülj le vele, tök normálisan is beszélgessetek. Ne mondd el neki, hogy te tudsz ezekről a dolgokról. Nem tudom azt mondani, hogy menj utána minden nap a munkahelyére, mert annak semmi értelme. Az megint semmi jóra nem vezet. Nem, ezt egyszerűen el kell fogadnod, hogy nem tudod követni, nem tudod, hogy mikor, kivel csal meg, de megcsal. Kész, ennyi. Nincs köztetek tisztelet, nem tisztel ez a nő, nem szerelmes beléd, nincs hűség, érted?
Nincs. Csak úgy vagytok. És ő éli az életét úgy, mintha ő egy egyedülálló nő lenne. Attól a pillanattól kezdve, hogy ő elindul reggel dolgozni. És ez nem ti vagytok az elsők, és nem is az utolsók. Azt hidd el, hogy ez így van. Ja. Oké, Andris. Hát nem tudom, minden jót kívánok. Ha valamikor... mindegy. Na, szóval nem hagy nyugodni ez az egész, hogy Andris ilyen módon kommunikált velem, és ezt úgy fogom fel, hogy vagy egy nagyon-nagyon jó jel arra vonatkozóan, hogy ezt itt nekünk most tényleg itt teljes mértékben be kell fejeznünk, vagy nem tudom, vagy pusztán csak annyi, hogy talán pont itt van az ideje, hogy amiről tudod, nagyon sokszor beszéltünk, hogy amit te is emlegettél, Nyuszika, eleinte, hogy leültek, beszéltek, és igazság szerint ugye elmondod neki, hogy mi van. És igazság szerint ez soha, de soha nem történt meg. Tudom, nagyon jól tudom, elnyomás alatt vagy évek óta, és bátortalan nő vagy, hiába próbálod azt mutatni, hogy de, hogy te egy talpra esett, egy nagyon vagány nő vagy. Nem, te az lennél. Egyszerűen téged a Varga Andris évek óta elnyomásban tart, és ezt így megszoktad, de erről nagyon sokszor beszéltünk. Na, szóval azt gondolom, hogy kezdjük is az elején. Amikor mi megismerkedtünk, és te elmondtad nekem, hogy te egy elvált nő vagy, sőt, mi több, szinte azonnal beszéltünk is arról, hogy neked vannak gyerekeid. És ja, szóval azt én így tudomásul vettem, folytattuk a kommunikációt, az ismerkedést, és ja, egyre többet beszéltünk, egyre több fotót küldtél. Ja, hát úgy azt gondolom, kimaxoltuk az ismerkedésnek a mindenféle formáját. És időközben te azért hangot adtál annak, hogy igen, hogy neked volt ugye a házasságod, hát a Varga Andrissal, és hogy te mennyire meg voltál abba alázva. A nőiességed, az anyaságod, a mindened. És ja, szóval egy igazság szerint ezért menekültél ebből az egészből. Nem tudom, hogy ő tud erről, vagy hogy bármikor is leültetek beszélgetni erről. De akkor most meg fogja tudni. Szóval, hogy igen, ez így indult. És ja, fogalmazunk úgy, hogy napról napra én egyre jobban megkedveltelek, megszerettelek, vagy belét szerettem. Nem tudom, hogy fogalmazzak, te ezt nagyon jól tudod, és miközben hallgatod ezt az üzenetet, minden egyes másodpercet tudni fogod, hogy miről beszélek. Úgyhogy mindegy, ugorjunk egy nagyot, kialakult közöttünk valami. Bocsánat, csak közben teát iszom, mert fáj a torkom. És ja, szóval kialakult közöttünk valami, és eljutottunk arra szintre, hogy találkozgattunk. De én ezt arra a találkozgatásra értem, amikor te napi szinten jöttél ide hozzám már. Igen, és ugye mindig az volt, hogy Andris már nincs, te ezt próbáltad titokba tartani, mert feltételezem, neked is, vagy benned is kialakultak érzések, érzelmek, mert hiszen miért tetted volna? Tehát ránézhetsz te most az Andrisra, kérdőre vonhat, jaj, Szandika, most ez tényleg így volt? És mondhatod, hogy nem, de mindketten tudjuk, hogy de, mert egyébként nem tetted volna meg azokat a dolgokat, amikről most beszélni fogok. Úgyhogy ezért is mondom, hogy most szépen vegyük ezt úgy, mintha ti leülnétek egy asztalhoz, és így szemtől szembe így beszélgetnétek. Ez kb. Ez így fog most zajlani. Mert tényleg mindent el szeretnék mondani, ami történt közöttünk. Úgy gondolom, hogy nem, ezt nem lehet, nem lehet így. Nem vagyunk 17 évesek, és nem. És az Andris ma
nagyon tiszteletlenül, nagyon csúnyán beszélt velem. Teljesen normálisan el akartam menni a házatok előtt, érted? Egy szó nélkül. Egy szó nélkül. Ismersz, Alexa? Soha, de soha nem kerestem a problémát, soha nem vergődtem, nem kiabáltam. Sok esetben nyeltem, tűrtem, hallgattam, de nem. De vannak az életben olyan dolgok, vagy olyan pillanatok, amikor igenis ki kell állnom magamért, és hangot kell adni annak, hogy de bassza meg. Ez nem így megy, ahogy emberek elképzelik. Nem úgy megy, ahogy Varga Andris elképzeli. Na, szóval találkozgattunk, és ide randi, oda randi, elmentünk, miközben te a munkádat végezted. Mindig tudtam a beosztásodról napi szinten, heti szinten, mert ugye elküldted ezt is, hogy mikor, melyik nap mit fogsz csinálni, hány órára mész, meddig vagy ott kb. Mindenedről tudtam, mindenedről beszámoltál, és ehhez alakítottuk a találkozónkat, az együttléteinket, ehhez alakítottuk azt, hogy mikor jössz ide hozzám, és így jöttél, és mindig láttam, hogy Andris küldött valami üzenetet. Emlékszel, hányszor mondtam neked, hogy jaj, most megint már mit akar, vagy nem tudom. Jött egy szív, jött ez, jött az. Vagy amikor vidékre mentünk Fehérgyarmatra, akkor is fel kellett hívnod. Vagy, nem tudom, mindegy, bárhol voltunk. Ja, kimentünk ugye a Margit-szigetre, küldted a történetedbe, célozgattál rá, hogy menjek a Margit-szigetre, akkor is ott voltam melletted, akkor is, amikor beszéltetek, és kb. Felrobbantam az idegtől, amikor ott beszéltél az Andrissal, ott néztünk egymás szemébe. Emlékszel? Ott voltunk, Nyuszi. És hány alkalommal? Ott voltunk Szombathelyen. Érted? Egy fürdőkádban voltunk, amikor csináltad neki a fotókat, meg nem tudom miket. Félrehúzottam, hogy elküld neki, és ott hívogatott, de ugye nem fogsz inni, Szandi, meg nem menj már inni. Nem, tény, nem mentél el inni, megittunk egy üveg bort, lementünk vacsorázni a hotelnek az éttermébe, és nagyon jól éreztük magunkat. Fölmentünk, beszélgettünk, együtt fürödtünk, és tök jól éreztük magunkat. Ja, szóval ezek a dolgok így jelen voltak az életünkben. Tovább megyek. A lokátorozása. Tehát ő mit gondolt, hogy téged a lokátorral meg fog fogni? Nem. Alexa, nagyon jól tudjuk, hogy sohasem fogott meg. Itt voltál nálam számtalanszor. A telefonodat volt úgy, hogy bent hagytad a holyába. Amikor már így nagyon eldurvult a helyzet, hogy téged nézégetett lokátoron, akkor volt úgy, hogy itt hagytad a kerületbe a Beánál, ott hagytad a telefonodat, azt látta, hogy ott vagy a holyába hagytad, és itt voltál nálam. Sőt, amikor beszéltem vele, akkor is itt voltál nálam. Amikor fölhívott, és kérdőre mondta, hogy mikor beszéltem veled utoljára. Sőt, szexeltünk is úgy, hogy beszélgettél vele közben telefonon. Szóval így, én nem tudom, de... Ez egy nagyon ilyen beteg ez az egész dolog. Alexa, én nem tudom, hogy ki hibázott, hol hibázott. Lehet, hogy én is. Lehet, hogy most is nagy hibát követek el ezzel, hogy mindent kipakolok. De nem, de ezt meg kell tennem. Az, hogy te ide berendezkedtél, az, hogy én a Dáviddal, hoztad hozzám a Dávidot, elmentünk strandra a Dáviddal, elmentünk villamosozni a Dáviddal, elmentünk a Dunapartra a Dáviddal, ahol fagyiztunk, ahol megfogta a kezem, ahol velem sétált. Vettem játékokat a Dávidnak, vagy nem tudom, amik ott vannak a lakásotokban, érted? Amiről az Andris nem tud. Fogalma nincs róla. És az, hogy kiakadt a pólómon, hogy ott van nálatok, hát Istenem. Nézd, Andris, nem tudom, hogy te vagy, hogy az Alexa megmutatja neked, vagy meghallgatod ezt az üzenetet, de Alexának itt... nézd. Most ha kimennék az ajtóhoz, és így jönnék be a lakásba, akkor szépen végig tudnám sorolni neked, hogy na, most ebbe a szekrénybe, itt az Alexának vannak a ruhái. Ha tovább megyek, van egy szoba, ahol van egy komód, ott az Alexának voltak a hálóingjei, voltak a bugyjai. Van egy
fiókom, amiben az alsó neműim, az okniaim vannak, ott az Alexának van harisnyája, van bugyija. Ha bemegyek a fürdőszobába, az Alexának van fogkeféje, fogkrémje, intim mosakodója, nevezhetjük így, hogy egy picike kéztörlője, nem tudom, izzadásgátlója, hajcsatja, nem tudom, tusfürdői, van neki, vagy, ja, hát most ki kell mondani, van neki betét. Szóval, hogy bejönk a nappaliba is, ide ki voltak rakva, tehát ránézek a hűtőre, ott van Dávidról hűtőmágnes. Itt vannak dolgok, amit az Alexa hozott ide, úgy, mint dekoráció. Az Alexa engem nagyon sokszor meglepett úgy, hogy nem is gondoltam rá, nem is vártam is, és csak jött egy futár, mert az Alexa küldött nekem ajándékot. Pusztán azért, nem azért, mert én ezt igényeltem, egyszerűen az Alexa olyan személyiség, hogy ő éreztetni akarja, hogy ha valaki fontos számára. Nyilván te is tapasztaltad ezt, meg természetesen működteti ezt veled, amiben most még egyelőre nem megyek bele, hogy miért, de ja, szóval mindennek van oka. És szépen ezt fogadd el. Úgyhogy Andris, nem tudom, te engem szerintem ne használj ilyen jelzőt, hogy gyökér, mert nem. Inkább beszélgess velem úgy, vagy úgy kellene, hogy beszélgessünk, hogy nézd, Tomi, és sajnálom, elbasztam a feleségemmel való kapcsolatot x évvel ezelőtt, mert nem figyeltem rá, és ez így megsiklott, megborult közöttünk. Én nagyon sokszor leminősítettem az ő nőiességét, vagy anyaságát, vagy mindig csak elvártam, hogy tegyen, meg nem tudom, úgy, hogy én otthon ültem, és igazság szerint semmit nem csináltam. Oké, végeztem a home office-ban a dolgomat, déltől x ideig, mint amit csinálsz most is, de egyébként nem sok vizet zavartál otthon. Szóval, hogy így minden megmaradt az Alexának otthon. Úgy, hogy ő reggel elment dolgozni, nap végén összeszedte a gyerekeket, vagy a gyereket, a Dávidot. Ja, hozzáteszem, hogy nagyon sok alkalommal beszéltünk a Dáviddal, meg az Alexával, amikor a Dávidot felszedte ugye az obiba, vagy judóról, és beszéltünk. Ja, tudom, hogy ez kegyetlen neked hallani, de ja, beszélgettem a Dáviddal. Úgyhogy hát miért nem beszélgettem volna bele, hiszen találkoztunk, és mondom még egyszer, együtt strandoltunk, együtt fagyiztunk, és ja, és Alexa tudta, hogy imádom. Sőt, mi több, a szilveszter előtt is Alexa az eljött hozzám, elhozta a Dávidot, és hoztak nekem lencsét, képzeld. Sőt, nagyon sok esetben, amikor ment a kozmetikusához, a kozmishoz, akkor is eljött hozzám. De tovább is mehetek ezen. Gyálon is találkoztunk több alkalommal, lehet, hogy csak 5 percre, vagy lehet, hogy akkor, amikor te Maglódra mentél, vagy Maglódon voltál, de akkor is találkoztunk. Hát most szerinted, gondolj már bele, szerinted nem tudom, hogy mit mondott neked az Alexa. De gondolj bele, tehát, és most félreteszem a megnyilvánulásod, mármint a mait. Én az Alexának mindig elmondtam, hogy szerintem te egy okos, felnőtt férfi vagy. És ha én így gondolok rád, vagy ha egy felnőtt férfi aggyal, ésszel próbálunk gondolkodni, hanem szerinted miért visz valaki egy nőnek virágot úgy, hogy tudja, hogy egyébként a férjével él? Vagy ja. Szóval azért gondolj már bele. Szóval azért itt nem történtek közöttünk dolgok. Hát Andris, hát nem tudom, 2 héttel ezelőtt, nincs is 2 hete, hát a West Endben voltam az Alexával. Hát miről beszélsz? Hát az Alexának vannak optikái, például a Blahán, ahol az Alex, miután kiderül, vagyis hogy igen, miután aggódtunk ezen, hogy jaj, most hogy fogunk találkozni, mert te elég intenzíven nézegetted a lokátort, hát az Alex az keresett búvóhelyeket, hogy mi hol találkozunk, és be Google-be. Budapest búvóhely.
És nézd meg, hogy milyen lakások vannak. És nem azért van, hogy kávézgassanak az emberek. Szóval, és ráadásul, hogy optikák közelében. És én mindig kérdeztem az Alexát, hogy te figyelj, de ez nem lesz feltűnő, hogy látja, hogy te egy ilyen ezen a címen vagy, és utána néz Google-ba, hogy mi ez a cím, és hogy meglátja az Andris, hogy egy ilyen búvó helyen vagyunk. És az Alexának az volt a válasz, hogy nem, mert hogy simán elintézi ezt azzal, hogy igazság szerint nem jelez pontos címet, pontos hely adatot a lokátor, de az nagyon pontos helyzetet jelez. De. Szóval én nem mondom azt, hogy te egy kegyetlenül hülyének nézett férj vagy. Bocsánat, meg kimondtam. De egyébként nem akartam kimondani, de egyébként Andris, most csak itt szállj magadba, hogy reggel elindul a feleséged dolgozni, és igazság szerint, na mindegy, ebben nem megyek bele, tényleg a képzelet erődre bízom ezt, hogy tovább megyek, volt itt valami Tibike, állítólag aki levitte valami hűtőt a nyaraló... Ja, voltam a nyaralótokban is, képzeld el. Igen, a feleségeddel. Elhozta a kulcsot és lementünk, és ott voltunk. Igen, bizony. Tudod, Andris, voltunk ott. És még nagyon sok helyen voltunk, amiről te nem tudsz, és nem is fogsz tudni. Nem. Arról is tudok, hogy te miket műveltél az Alexával mindig. Mindenről tudok. Nem semmiért alakult ki ez közöttem és az Alexa között. És te haragudhatsz rám. Nem rám kell haragudnod. Nem engem kell legyökerezned. Nem. És nem kell neked sírdogálnod, mint ahogy egyszer sírtál, meg hogy nem tudom, magadba szálltál, és úgy kifakadtál, hogy jaj, hogy csődöt mondtál, mint apa, mert hogy a munkád, meg meg nem tudom. Nem. Kicsit, hát nem is az, hogy kicsit korábban kellett volna rádöbbenni dolgokra, de ez közöttetek elment, és ezt fogadd el. Oké, van egy feleséged, aki veled él, természetesen próbálja éreztetni veled, hogy szeret, vagy hogy éreztesse veled, hogy minden remek, meg minden szuper, de egyébként reggel elindul dolgozni, és na mindegy, én hallottam nagyon sok beszélgetését a partnereivel, akik flörtölgetnek vele, és ugyanúgy visszaflörtölgetett az Alexa, legyen ez a Géza, legyen ez a főnöke, és hiába mondja az Alexa, hogy nem, tudom, ezt veled próbálja most is elhitetni, próbálja veled megértetni, hogy jaj, nem, kicsim, nincs ilyen, meg semmi de van. Én itt voltam, én számtalan beszélgetést végighallgattam, és volt, amikor elpattan nálam is a cérna, hívta valaki telefonon, és azt mondtam, hogy na most akkor hív vissza, most azonnal, és megtudjuk, hogy ő mit akart. És az Alexa azt mondta, hát ő csak egy ételt szokott hozni nekünk, mert ilyen futár, meg nem tudom, és szokott kaját hozni, amikor a holyába vagyunk. Na mondom, oké, akkor most hívjuk vissza. És visszahívtuk, és hát nem egy ételfutár volt, hanem egy olyan fickó volt, akit elvileg te is ismersz, aki levitte a nyaralótokba a hűtőt, és rá volt kattomva a feleségedre. Úgyhogy ennek az embernek valami Tibike, akinek felesége van, gyerekei vannak, és a feleségeddel intim fotókat váltogattak. Érted? Mit szólsz ez? Ja, és ugyanúgy megkapta a Dávidról a képeket, meg a Bencéről a képeket, mint ahogy én is megkaptam. Bizony. Ezt én elhiszem, hogy kegyetlen így végighallgatni, de ez így történt. Igen. Szóval lehetek én számodra, vagy szemedbe akármilyen gyökér. Egy biztos, hogy nagyon rosszul vélekedsz rólam. Nagyon-nagyon rosszul. Andris, én voltam az az ember, aki amikor az Alexának fájt a cicia,
vagy duzzadtabb volt az egyik cicia, mint a másik. Én voltam az, aki hangot adott annak, hogy ugyan már emeld már föl magad, hogy kezdjél már magaddal valamit, és menj el valami ultrahangra, vagy valamire. Érted? Mert engem ez zavart. De viszem tovább ezt a dolgot. Amikor te elvitted, ugye elvitted a klinikára, és ott hagytad, alig vártam az üzenetet. Mert aznap reggel ugye nekem írt az Alexa, hogy most fogtok indulni, és elindultatok, és jelentkezik, és ahogy te eljöttél, én már ott voltam a közelben, és alig vártam, hogy elgyere. Érted? És nekünk van egy közös nyuszink, az Alexánál van a kicsi, bár most biztos, hogy ki fogod már dobni, így, hogy ezt így szóba hoztam. Van az Alexának, elméletileg ott kell lenni az éjjeli szekrényének a fiókjába. Van egy picike nyuszi. Na, hát nálam ebből van egy nagy nyuszi, és az itt volt nálam mindkettő. És amikor az Alexát műtötték, mi ezt megbeszéltük, hogy beviszem neki műtét előtt. Nem értem, vagyis odaértem, de akkor már nem tudtam hozzá bemenni, és én ott beszéltem az asszisztens nőkkel, a nővérekkel, hogy mindenképp ezt juttassák be az Alexának, mire felébred. Tudod? És ez a nő, amikor felébredt, nekem küldött, felébredt, és én voltam a legelső, amikor alig tudott beszélni, Andris, érted? Alig tudott beszélni, és engem hívott fel. Engem hívott fel, hogy megnyugtasson, hogy minden rendben van vele, érted? És aztán nekem küldött egy fotót, úgyhogy ez a picike nyuszi, ez ott volt az arcánál, ott volt a nyakánál, és ott ölelte. Tudod, Andris? És ezek olyan dolgok, amiket se te, se más nem tud se megmásítani, se semmisé tenni. Tehát ezek megtörténtek, és ezek jelen vannak az emberek életében. Legalábbis az én életemben jelen lesz. És legyökereszett engem, de én tudom, hogy mindegy, én tudom, hogy mit éltem meg az Alexával. Érted? Az, hogy műtét után én voltam ott, amikor kiengedték. Nálam volt, amikor... Érted? Én fertőtlenítettem minden áldott nap a ciciét. A sebét. Minden áldott nap itt nálam. Bizony. És tudod, milyen óvatosan? Tudod, milyen figyelmesen? Tudod, milyen aggodalommal tettem mindezt? És mindezt pusztán azért, mert beleszerettem az Alexába. Érted? Igen. Én tudom, hogy ezt neked és nagyon nehéz elfogadni, vagy baromi rossz ezt így végighallgatni, de ez így történt. Igen, én úgy éltem napjaimat, én úgy mentem el dolgozni nap, mint nap, hogy az Alexát várom. Én megtettem volna, hogy bármikor idehozok akármilyen nőt, jöttél egyszer egy ilyen üzenettel, hogy itassam le a kislányokat, meg nem tudom, figyelj már ide, sohasem csináltam ilyet. De egyébként meg én ezt büszkén kimerem jelenteni, sőt ki is jelentem, hogy amikor én megismertem az Alexát, én onnantól kezdve, én senkit. Tehát én mindenkit leépítettem. És ezt az Alexa nagyon jól tudja. Nagyon-nagyon jól tudja. Igen. Bizony. Hát mindenki tudott rólam. Nézd, a Tomival talán, itt volt a Tomival az Alexa. Ide jött a Dáviddal. Alexának anyósod tudott rólam, érted? Érted? Anyósod látott. Tehát, Atyaisten. Az a baj, Andris, hogy tényleg mindig hiányoltam ezt az Alexából, sőt, mindig azt mondtam, hogy oké, Alexa, ülj le az Andrissal, beszéljétek meg ezeket a dolgokat, mert ja, nem sürgettem sohasem, nem mondtam, hogy azonnal vessen véget a házasságotoknak, vagy a kapcsolatotoknak, de azért üljön le beszélgetni veled, és mondja meg, hogy nézd, Andris, ez van, próbálom magam túltenni azon, hogy te engem nagyon, nagyon sokszor megaláztál, a nőiességemet megaláztad,
stb. És egyszerűen tisztel, szeret téged úgy, mint a gyerekeknek az apja, de egyébként már nem szerelmes beléd, és ezt el kell fogadni. Az, hogy veled van, annak van oka. Ebbe tényleg nem fog belemenni. Azt gondolom, ha ti leültök beszélgetni, és beszéltek erről, akkor beszéltek, ha nem, pedig nem. Mindent láttam. Andris, mindent. Alexa nekem azt is megmutatta, hogy elvileg, itt mutatta a laptopján, itt nálam, hogy elvileg a Bence az nálad van gyámság alatt, vagy nem tudom, hogy fogalmazza, aki nem voltam ilyen helyzetben. De ja, igen. Tehát, hogyha ti válnátok, na mindegy is. Aj, bassza meg. Mindegy, mindenről tudok. Ne csak úgy gondolj rám, hogy Kovács Tamás egy gyökér az életünkben. Vagyis hát gondolsz rám így is, csak az a helyzet, hogy ettől az a Kovács Tamás sokkal-sokkal több. Mondom még egyszer, nem semmiért történt az, ami. Nem semmiért vittem virágot, nem semmiért írtam üzeneteket, nem semmiért jelentkeztem. Vagy nem tudom. Tehát, hogy azt is elmondtam neked, hogy ha hazajöttök a Kittiéktől, vagy bárhonnan, az Alexa itt állt meg akkor is nálam. Ha hazajöttetek nyaralásból, akkor is nálam állt meg. És én ezt tudom. Én ismerem az Alexát. És tudom, hogy mi egymásba szerettünk, és ezt ő is tudja. Nyilvánvalóan nem fogja neked kimondani, de ezt ő belül érzi. Túl sok olyan dolgot tettünk egymásért, amivel úgy megérintettük egymást. Ja, igen. Tudod te, milyen érzés az, amikor dolgozol, és így, ja, hát nem tudod, most sajnos vagy nem sajnos, de ja, tehát, hogy amit tudni kell rólam, én egy mérnök irodánál dolgozom, 9 éve, nagyon jó kapcsolatot ápolok a főnökömmel, mindegy. Ja, és eljárok egyébként dolgozni. Rengeteg szabadidőm van, tehát nem járok minden nap dolgozni. Van úgy, hogy egy hónapban 4 napot kell bemennem, vagy ide mennem, vagy oda mennem, a többi az úgy szabad, és ettől függetlenül a fizetésünk az nem változik. De mindegy, nem is az lényeg, hanem hála Istennek van, vagy volt, vagy nem tudom, szóval hogy így volt szabadidőnk bőven, hogy találkozni tudjunk az Alexával, és bizony voltak olyan napok, amikor dolgoztam, és ráadásul hétvégén kellett dolgoznom, érted? Ilyen tök váratlanul. És jöttem haza, beszéltem az Alexával, emlékszem, és mondtam, hogy mennyire ki vagyok, hogy semmihez nincs kedvem, még ahhoz sem, hogy elmenjek ide az alléba mellém. Egyébként igen, nem tudom, hogy mit tudsz, hogy az allé mellett lakom, vagy nem tudom már. Egyébként 11. kerület, Bogdánfi út, 8/A. Tehát még egyszer, Bogdánfi út, ahol parkolt mindig az Alexa, amit láttál. Igen. És akkor mindig nálam volt, hála Istennek, és imádtam minden egyes pillantot. Imádtam, amikor hallottam, hogy beütötte a kódot, hogy följöjjön, érted? És azt a pillanatot vártam, hogy álljon már itt az ajtóba, és hogy belenézzek a személybe, és csókolni tudjam. Ja, igen. És ezt tudja. Tudja, hogy néztem rá, tudja, hogy imádtam végignézni rajta, tudja, hogy imádtam megölelni, vagy csak úgy beleszagolni az illatába. Ja. Igen. Na, szóval a lényeg, hogy volt olyan nap, hogy azért és így annyi energiám nem volt, illetve nem is az, hogy energiám, hanem hogy így annyira ki voltam a naptól, hogy beszéltem az Alexával, és azt mondtam, hogy bár nincs kenyerem, vagy nem tudom, de biztos, hogy nem fogok lemenni az alléba, nem fogok átmenni az Interspárba azért, hogy kenyeret vegyek. És tudod, mi történt? Leraktuk a telefont, vagy váltottunk 3 üzenetet, és egy fél óra vagy egy óra múlva itt egy futár csöngetett. Érted? Azért, mert az Alexa rendelt nekem kaját. És ne érts félre, nem a 2-3 ezer forintról beszélünk. Egyáltalán. Maga az elv, hogy ez gondoskodott rólam. Érted? Tudta, hogy itthon vagyok, fáradt vagyok, nincs kedvem elindulni, és tett azért, hogy én
ne az legyen, hogy igen, föl kell öltöznöm, vagy át kell öltöznöm, el kell indulnom az alléba, sorba kell állnom a pénztárnál, vagy akármi, érted? És meglepett. Bizony. Andris, mindenki tudott rólunk. Ismétlem, a barátnői, a Betty, a Bea, a nem tudom, a kolléganői, a mindenki. Érted? És te... Szóval, hogy ne várd. Vagy egyszerűen nem tudom, hogy mit mondjak, mert az a baj, hogy úgy érzem, hogy teljesen fölösleges, amit mondok, mert ezt nem érzi át úgysem senki. Tehát az, ami közöttünk kialakult, azzal te se tudsz mit kezdeni, meg igazság szerint senki más rajtunk kívül. Mert alapvetően, hogyha azt mondom, hogy igen, megismertem egy nőt, akinek van férje, meg gyerekek, meg nem tudom, azt mondja, jaj, Tomi, hagyd már, fasság, meg nem tudom, mennyi szép nő van, meg nem tudom. Csak ezzel az a helyzet, hogy én az Alexát úgy ismertem meg, hogy ti elváltatok. Igen. És ez így indult. Aztán meg kiderült, hogy mondom még egyszer, hogy jöttek az üzenetek, nem tudom mi, meg ő is adta alá a lobat, tehát hogy így visszaporszívózott téged, amikor elmentél, hogy vissza akarja kapni a családját, aztán pár órára rá már itt volt nálam. Mindegy, szóval, hogy így... Na, szóval megvan az oka annak, hogy te miért vagy ott, ahol. És én csak azt nem értem ebbe az egészbe, hogy nézd, én nem szeretnélek téged piszkálni vagy bántani, úgy, ahogy te engem piszkáltál a gyökér jelződdel, de én ettől kulturáltabb leszek, és nem kezdek el jelzőket, meg nem kezdek el minősíteni téged semmiféle formában. Én csak pusztán annyit mondok, vagy kérdezek, hogy azt értem, hogy ti 10x éve együtt éltek az Alexával, és valószínűleg te már el sem tudod képzelni az életed más nővel. Mert miért tudnád? Valószínűsítem, hogy nem is találnál már más nőt, mert hát kit találnál? Tehát férfiak vagyunk. Azért eltelt a te fejed fölött is az idő, tehát hogy így, nem jársz ide, nincsenek barátaid, nincs ez, nincs az. Persze, hogy ragaszkodsz az Alexához, mert tudod, hogy neked véget, ha ő nincs az életedbe. Ezt ki kell mondani. Attól függetlenül, hogy te ezt nem akarod elmondani, de én ezt átlátom. Szóval, hogy... pillanat. Szóval, hogy ezzel nincs semmi baj. De te miért nem fogtad ezt úgy fel, hogy nem tettél azért, hogy ezt a nőt, ezt úgy szeresd, hogy hű legyen hozzád? Hogy hűséges legyen? Mert ez megtört köztetek. És képbe kerültem én is, és még mellettem akárki is. És ha most én azt mondom, hogy többé soha nem keressük egymást az Alexával, csak gondolj bele. Szerinted az Alexának nem lesz valaki a napjaiba? Aki megszokta azt, hogy reggel elindul dolgozni, elmegy a partnereihez, és mindig volt a férje mellett egy férfi, egy fickó, egy bárki. Szerinted azért, mert Kovács Tomi kiesik ebből, szerinted nem lesz más, aki pótolja? De most tényleg, csak így gondolj bele. Ettől függetlenül ő ugyanúgy fog elindulni reggel, ugyanúgy meg fog csókolni, ugyanúgy le fog térdelni, ha azt kéred. Délután ugyanúgy fog hazamenni, nyáron ugyanúgy el fog menni, vagy foglalni fog utazást a házassági évfordulótokra, de a szabad idejét azt más férfival fogja tölteni napközben. És azt fogadd el.
Andris, ezt tudom, hogy kegyetlen, és ez nagyon kemény dolog. Szóval neked nem azon kellene törni a fejed, hogy te engem milyen gyökérjelzővel minősíts, hanem sokkal inkább én a helyedben azzal foglalkoznék, hogy magamba szállnék, és elgondolkodnék azon, hogy milyen a feleségemmel való viszonyom, a házasságom. Az, hogy te pórázon akartad tartani, és megfojtottad, hát elmondtam neked. Hát ki voltál kerülve számtalanszor. Hát a hojába otthagyta a telefonját, mert tudtuk, hogy nézed. Hát a Bea barátnőjénél otthagyta. Bárhol otthagyta, és itt volt nálam. Érted? És aztán itt töltött egy másfél órát, és elment vissza a telefonjáért. Érted? Érted? Ott voltam Szombathelyen vele, amikor veled beszélgetett. Együtt vacsoráztunk, amikor neked küldte a képeket. Andris? Ne gyökerezz mellett engem. Miért teszed ezt? De tudod mit? Legyek én a gyökér. Most, ha téged ez boldoggá tesz, vagy megnyugtat, akkor oké, legyen így. Tényleg. Ja. Jézusom. Hallod, pont a napokban volt itt anya. És kérdezte az Alexát. Hát, anyukámmal is találkozott. Tovább megyek, a nővérem még Svájcban élnek, a nővérem, a férje és a keresztlányom, aki novemberben lesz 4 éves. Hát Alexa találkozott velük is. Együtt vacsoráztunk a Pomodoróban, itt Budapesten. Andris. Aha, ja, ezzel a gyökér Tomival. Tudod? Szóval így... Atyaik. Bármilyen rendezvény volt, valami céges valami, mindig hozzám jött az Alexa. Andris? Szerinted én ok nélkül vagyok gyálon, amikor ott vagyok? Atyaisten. Erősen gondolkodom rajta, hogy visszajuttatom az Alexa dolgait, többek között a Dávidos fényképek, meg mindenféle ilyen ajándéktárgy, amit kaptam az Alexától, meg a ruhái, a bugyjai, a hálóingjai, nem tudom. Van itt minden. Holyásesernyő, holyásbögre. Én ezt leírtam neked, hogy ide mi be vagyunk rendezkedve úgy, mint egy pár. Szóval, hogy... Ja, szóval, hogy én nem tudom, hogy te bármikor is ezt így komolyan vetted-e, vagy hogy megkérdezted az Alexát, hogy ez... Te figyelj már, Szandi, hogy ez tényleg így van? Lehet, hogy azt mondta az Alexa, hogy jaj, nem, Tomi, csak nem tudom, de egyébként de. És tudod mit? És én ezeket a dolgokat el fogom juttatni hozzád. És ez nem gyára. Mert tudom, hogy valószínűsítem, hogy az Alexa ezt hamarabb meg fogja találni, mint te, és el fogja tüntetni. De nem. Én ezt valami olyan helyre fogom eljuttatni, ahonnan ezt te fogod megkapni. Ja, csak hogy bebizonyítsam neked, hogy én sohasem beszéltem mellé. Sohasem csaptalak be egy üzenettel sem. Emlékszel, hányszor kértelek, hogy fogadd el, hogy mi szerelmesek vagyunk egymásba. És ez ellen se te, se senki más nem tehet. Andris, hol voltál te, amikor az Alexának törődésre volt szüksége? Te akkor hol voltál? Miért nem tudtál te szépen beszélni a Dáviddal? Miért voltál te ingerült nagyon sokszor a Dáviddal? Úgy, hogy te tudtad, hogy a Dávid egyébként egy... Utálom kimondani ezt a szót, mert egyébként ő egy nagyon egészséges gyerek, de most ki fogom mondani. Hol voltál te akkor, amikor tudtad, hogy Dávid egy picit sérültebb gyerek, mint a Bence? És te mégis ingerülten beszéltél vele, vagy viselkedtél vele? Akkor miért nem voltál ilyen nagy menő? Tényleg, Andris? Azért én ezen nagyon sokszor elmolyoltam, elgondolkodtam.
Miért? Miért? Vagy... Ja, és még te írtad az Alexának, hogy húztalak, vontalak meg. Ja, persze. Csak hát amikor volt legutóbb is a mellműtétje, vagy a fogfájás, amikor be volt duzzadva, mint az állat az ínye, vagy a bölcsességfog, akkor te hol voltál? Hát én voltam vele a fogorvosnál, amikor sírva kijött, érted? És én öleltem. Ismétlem, én fertőtlenítettem minden nap a sebét. Én jártam vele varrat ellenőrzésre, meg varrat szedésre. Minden alkalommal. Minden alkalommal. Hol voltál te? Ja, hogy dolgoztál. Ja, nem. Igazság szerint otthon voltál. Csak más elfoglaltságod volt. Na látod, ezek azok a dolgok, amikbe te nem vettél részt. És ezért történt, vagy ezért következett be az, hogy nem szerelmes már beléd a feleséged. És ezt fogadd el. Együtt vagytok, azért, mert gyerekek, vagy azért, mert nem tudom, közös vagyon, akármi. De egyébként meg engedd élni, mert megfojtottad kegyetlenül. Na, majd viszem a cuccait. És gyökerezhetsz engem. Ez nem fog változtatni a helyzeten. Tényleg. Sőt, ezen már semmi sem. Hello.